Este magos a csillag börtön teteje. Elevenen vagyok belé temetve. Elnézést, itt a barátom az előbb itt elment, és hogy nem látta? Ilyen pici, piros póló van rajta, Nem kis figyeltem, mert gomba fejű. Nem figyeltem, mert olvastam. Mit olvas? Ja, hát... Ó, igen. Ez jó könyv? Hát ez... hogy mondjam, ez még a rendszerváltás előtt. Ja. Az Orbán kormány kritizáló könyv. Aha, de egy kis Igen. szatíra, nem? Igen, Aha. pontosan. Mindig ide jön ki olvasni? Ezt szoktam. Ja, kellemes, most jó idő van. Már lehet lassan. Igen. Hát Már köszönöm. menni kell ebédelni, de nem figyeltem, nem tudom. Nem. Köszönjük. Nincs mit. Elevenen, mint a rózsa hervadon. Isten tudja, hogy mikor szabadul. Szép napot, bocsánat. A Timót nem látta? Ki? Timót. Az ki? Egy barátunk, egy kis alacsony, piros pólója van. Erre nem.